Ciao srácok, üdvözöllek titeket az én kis szentélyemből, kis műhelyemből, ahonnan fognak érkezni többnyire ezek a fajta review-k is, mint például a mai. Hát ahogy látjátok, kicsit még kezdetleges az állapot, falakat tekintve, stb., de majd még fog alakulni ez a helyzet. No de, térjünk is rá a mai videó témájára, ami pedig nem más, mint ami ebben a fegyverládában lapul. Azt hiszem, hogy valami jó nagy fegyver lesz, de nem. Ellenkezőleg ez egy ilyen kis picike CO-s pisztolyról lesz szó, ami pedig nem más, mint az ICS BLE PM2. Azért is gondoltam, hogy erről a fegyverről csinálok egy videót, mert hogy ez egy eléggé vitatott pisztoly, hiszen ez egy mesterlövész szerepkörbe beillő pisztoly vagy másodlagos, amiről azt kell tudni, hogy MBB-s, tehát nem szánhátrasiklásos, illetve hogy halknak kell lennie. Ezeket ez ugye össze is függ, de a harmadik tényező az, hogy elég pontosnak is kell lennie. Szóval ezeket várjuk el igazából egy jó mesterlövész pisztolytól, amire már van nekünk egy jóféle konstrukció, az pedig az MK23-as, mindenki által szeretett és egy közkedvelt mesterlövész másodlagos. Na de, hát azért valamit kell újítani a dolgokba, illetve nyilván abban is vannak olyan dolgok, amiket az emberek nem szeretnek, és erre próbált valamiféle választ adni az ICS. Na most, ha megnézzük a dobozt, egyszerű karton doboz, benne szivacsbéléssel, kaptunk a Pro Hobbis srácoktól egy névjegykártyát elérhetőséggel, ők küldték le nekem ezt a pisztolyt, őket tudom egyébként javasolni, Pécsen található a boltjuk, illetve van webshopjuk. Ha érdekel ár, illetve hogy milyen fajta fegyverekkel foglalkoznak, akkor telefonon érdemes őket fölhívni, hiszen még a weblapjuk az elég friss az Airsoft tekintetében, folyamatosan töltik fel a cuccokat oda. No, de térjünk rá a mi kis fegyverünkre. A csomagolásban található egy leírás, amit érdemes ugye elolvasni kezelésről, hogy néz ki a szerkezete, robbantott ábrát találunk, külön leírva egyébként a részeit a fegyvernek. Ezen kívül van ugye egy bubis csomagolás, benne kapunk egy gyári hangtompítót, ami tök jó, fém, tök jó, van hozzá imbuszkulcs, egy menetes és egy nem menetes csőtorkolat, és hát maga a pisztoly, ami pedig egy fóliába van bele hempergetve. Ezeket, ha nem haragszatok, én arrébb is dobom. Kézbevéve a fegyvert, igazából egyből két dolog fog nekünk feltűnni. Az egyik az, hogy hát milyen picike. A másik pedig, hogy milyen nehéz ahhoz képest. Mert hogy a fegyver az szinte teljesen fémből készül, egyedül a markolat panel az, ami műanyagból készül, és szerintem nem is egyébként egy túl jó műanyag, ezt külső tekintetében én ezt egy negatívumnak mondanám, ezt a markolatot. Ezen kívül így első ránézésre nagyon rendben van, egyben van a fegyverünk. Aztán, ami még így feltűnik, az az, hogy ugye a szán az fix, MBB és a fegyver, és ebből következik a következő kérdés, hogy hát akkor hogy is szedjük szét? Hát ez egy nagyon nagy pozitívuma szerintem ennek a replikának, hogy nagyon gyorsan és nagyon könnyen szét lehet szedni. Markolatnál egy csavar, markolat lehúz, és 4 csavar kicsavarni. Ennyi. És már is szétválik igazából a fegyver, és szemünk elé tárul a belső. Aztán, ami még így egyből szembe ötlik, ami ugye a Airsoft replikáknál nagyon-nagyon fontos, az a hop-up állítási lehetőség. Ennél ugye a TDC módon lehet állítani,
ezt a fegyvert, ami azt jelenti, hogy fölülről fogjuk tudni állítani a hopápunkat, onnan történik a guminak a lenyomása, és emiatt ugye nehéz BB-ket is meg tud emelni a fegyver, ami egy nagyon-nagyon jó kis dolog ebben a pisztolyban, hogy ez gyárilag így érkezik. MK23-nál ezt egy kicsikét modifikálni kell, hogy ez ilyen szinten tudjuk állítani a hopápot. Aztán, ami még hozzátartozik, így elsőre így a kezelőszerveket megnézegetve, az ugye a biztosítókar, ami nekem egy kicsikét egyébként szorosnak tűnik, meg ilyen nem annyira áll kézre. Tehát, hogy a fölfele tolást azt így egy ujjal ilyen nem szívesen. Lefele tök jó. Nyilván kinek mi. Nekem annyira nem gyere be, hogy ennyire szoros van, aki meg ezt szereti, hogy aztán azonnal biztos, hogy ne állítódjon el. Ja, ez nem fog. No, szóval, ezt így átbeszéltük, úgyhogy gyorsan szét is kapjuk, megnézzük, hogy milyen belülről. Hát igen, az ICS eléggé egyedit és egyénit akart alkotni, ez most itt látjuk, hogy össze is jött. A cső is, a gumi is, a kamera is teljesen egyedi. Ez azt jelenti, hogy nem igazán fogjuk tudni más alkatrészekkel tuningolni. Ha már így emlegettem az MK23-at, arra gondoltam, hogy össze is hasonlítanám vele kicsikét a zajszintjét. Nézzük, erre van egy jó kis alkalmazás, ami a decibelt tudja mérni. Nézzük. Először hangtompító nélkül nézzük a kettőt. 83. Ismét. Hát ez ilyen 83, stabil. Nézzük a makarót. 81. 81. És 81. Hangtompító fönn van mind a kettő fegyveren, kezdjük meg az MK23-mal. Most innentől azért nem lesz annyira fair a küzdelem, mert hogy azért ez egy Silverback hangtompító, ami ráadásul még pluszban van egy fart flap modifikáció is, míg a gyári hangtompító az szerintem sok mindent nem fog érni, sőt. Úgyhogy hát itt már valószínűleg el fog dőlni a helyzet, de nyilván ezeket a modifikációkat meg lehet csinálni, például a gyári, de besötétedett a gyári Makarovnak a hangtompítójával is. Na nézzük akkor! ...72... 72... 71. Na most nézzük a Makarovat. ...80... 80 decibelre méri. Elvileg valamit ezek szerint leszed, de nem tudom. Nekem egy kicsit még mintha föl is erősíteni. Itt egyértelműen eldőlt, hogy a MK23 az nyilván halkabb, de itt ugye benne van az, hogy mondom sokkal halkabb tud lenni maga a hangtompító. Nézzük akkor, hogy a Chrono mit mutat. Itt azért el kell mondanom, hogy kb. Ugyanannyi BB-t lőttem ki ezzel is, mint az, tehát kb. Ugyanannyi gáz fogyott úgymond. Na nézzük! Ez most 0,20-as. 278 és 0,7 joule. 269 0,67 joule. 267 0,66 joule. 264 0,6 joule. 275 0,7 joule.
271, 069. 279, 0,7 joule, 73. 273, 0,7 joule. Jó, most nézzük meg őket 0,4-es BB-re töltem. ...198, 073 joule. 206, 079 joule. 194, 0,7 joule. 196, 072 joule. 194, 0,7 joule. 145 fps és 0,4 joule. 139, 036. 140, 036. 132, 032. 131, 032. Hát, hogy csak kifogyott már belőle a patron, de fú, ez így nagyon gyengusz. Hát igen, azért a Makarovnak kicsit látszott is, hogy lassabb egyébként a BB, amikor azzal lőttem, illetve látszott, hogy azért van benne egy elég nagy ív. Ez azért van, mert muszáj volt följebb tekernem a hopápot ahhoz, hogy ezt a távot igazából be tudjuk lőni. MK23-mal tök egyenesen tudtuk lőni, úgyhogy igazából pontosság szempontjából egyértelműen MK23 nyert. Akkor csináljunk egy kis hangtesztet is. Most nem feltétlen decibelmérővel, hanem szabadba, tehát ahol egyébként is fogjuk használni, és ott meglátjátok, hogy mi a helyzet. Hátrébb megyek egy pár lépést, jó? Ez mondjuk 5 méter. 5 méterről az MK23, 5 méterről Makarov, Szerintem mindenki hallotta a különbséget. Ez van. Na de nézzük meg akkor, ha lecserélem a hangtompítót. Hát igen, azért ennyit jelent egy jobb hangtompító, de azért még így is halljuk a MK23 és a Makarov között a különbséget. Tehát itt azért az erdőben, ahol nincsenek olyan elemek, amik kitöltik a teret, és azért tud visszhangozni egy ilyen, hát itt kijön. MK23 is, hallgass meg. Tehát ez sem hang. Na de ez... Tehát itt szabadtéren egyértelműen MK23. Elérkeztünk tehát az én záró gondolataimhoz ezzel a pisztollyal kapcsolatban. Megmondom nektek őszintén, hogy én úgy álltam ehhez a pisztolyhoz, hogy mindenféle előítélet nélkül próbáltam elkészíteni a videót, és miközben a teszteket csináltam és a videót készítettem, állt bennem össze egy vélemény ezzel a pisztollyal kapcsolatban, ezt fogom nektek most elmondani. Szerintem ez a pisztoly egy jól indult ötlet, jól indult koncepció, mert hogy méretben és anyagfelhasználásban az MK23 vetétársa tud lenni. Ez a két dolog az, amit ugye leginkább az MK23-nál szoktak negatívunként említeni. Ez az, amiben
ez egy előremutató irány lehetett volna, vagy lehetne ez a pisztoly. Viszont beszéltünk arról, hogy két dolog az, ami fontos egy mesterlövésznek a pisztolyánál. Az egyik az a pontosság, második pedig a hang, illetve hogy mennyire tudjuk lehalkítani a pisztolyt. Hát ebben megbukott egyértelműen az MK23-mal szemben, és nem is feltétlen csak az MK23-mal szemben úgy unblock. Tehát nem nagyon nevezhetném én ezt egy mesterlövész másodlagosnak, vagy pisztolynak, mert hogy azért hallottuk, hogy az erdőben nem a hangtompító, gyári hangtompító az, amivel gond van, hanem egyértelműen hátrébről jön a hang, amit nem nagyon tudunk már letompítani. Illetve, hát lőtávban pedig egyértelműen az a probléma, hogy nem nagyon tudjuk ezt a belső konstrukciót változtatni, értem itt a cső, gumi, hopkamra elemeit, és ebből következik, hogy mivel van egy elég rövid kis csövünk, mintha a zsúrgrip visszafele vagy fordítva hatna, tehát minél nehezebb BB-t használunk, úgy csökken vissza a zsúr. Amiből következik az, hogy tök jó dolog ez a fölülről állítható hopkamra, de nem nagyon tudjuk kihasználni, mert hogy a nehéz BB-vel nem nagyon leszünk előrébb. Tehát max egy ilyen 0.32-es tudnék én elképzelni ehhez a pisztolyhoz, ugye a 0.4-es az nyögvenyelősen 30-40 méter. Úgyhogy igazából ezek az aggájaim, illetve ezek a gondolataim erről a pisztolyról. Nyilván van olyan közönség, aki ezt továbbra is vásárolná, ők nem mások, akiknek én is ajánlom, akik kifejezetten orosz gírt építenek, autentikus pisztolyra vágynak, őnekik tudom ezt javasolni, de nem nevezhetném semmiképpen egy mesterlövésznek másodlagos pisztolynak. Úgyhogy még mindig az MK23 a top választás ilyen téren. Úgyhogy ezek voltak az én véleményeim ezzel a pisztollyal kapcsolatban. Remélem tetszett nektek ez a videó. Ha igen, akkor ne felejtsetek el nyomni egy like gombot, iratkozzatok fel, hiszen fognak még érkezni e fajta bemutatós videók, illetve fognak még érkezni gameplay videók is. Úgyhogy találkozunk akkor a következőben, addig is legyetek jók. Ciao.